Nanci, mondj valamit magadra. Mit mondjak? De ne dükkelj. Nem tudom, nem. Mosolyogj. Hey. Most legyél mérges. Ez neked a mérges? Jaj, mondj valamit. Ja, most kamerában? Persze. Hát, mit mondjak? Amit akarsz. Hogy vagy ma? Hát nagyon jó. Hogy keltél föl? Bebasztál? Hogy keltem föl? Hát, Bebasztál éjszaka? Kicsit. Csak kicsit? Persze. Nyújts ki a nyelved? Ha. Kifele. Mutass valami ízét. El tudod fordítani a nyelved? Vagy ilyen alakut? Szupi. Jaj. És hogy telik a hét? Hát, nagyon gyorsan, az baj. Szörös a fejed. De röhögjé. Miért ne? Hát miért? Tudod, ilyen vicces, hogy meglátod Abba az buzi. Teppöcs. Hú, ez nagyon szép kiejtés volt. Mert? Mutasd a felső, vagy az alsó alkaidat. Csináld neki! Nem tudom, az erő. Beleolvad a szemed a szádba. Jaj, most mutasd az alsó fogaidat. Bazd meg! Bicsorics, mint a szállat. De komoly vagy, Antal. Hülye, állíts már ezt a szart, hadd nézzem meg én.